Papjenőnél is úgy döntött. Papjenő védett, most mind a ketten ülnek a párton. Papjenő védett, visszatúr, Ribu nem tudott mit tenni, leült, és Papjenő menekültében szintén elesett. A közönség derül, de ez azért véresen komoly dolog. Mindkét Ribut hihetetlen igyekezett hűti. Két perc, 20 másodperc, és most végre bent van, nem lehet kivédeni, hiába magyaráz Ribu. 2 perc, 20 másodperc van még hátra, 8-6-ra vezet Papjenő. Ribu jön előre, föltartó szúrás, egy lámpás találat, 9-6. Egyetlen találat. Nem érti, hogy mi ez a nagy földzúdulás, és valóban nincs is mit érteni rajta. Ő szúrt és talált. Ribu most, hogy időt nyerjen, lecserélte a szőrét. Most leellenőrzik. Egyetlen találat. Egyetlen találat. Csak most legyen még annyi idege, annyi ereje. Az 1 méter is, 1 méteren is belül van, a végső vonalra lépett rá most a hátul lévő lábával. 2 méterre állítják. Egy együttes legalább. Ribu nagyon oda jön, nagyon rájön, nagyon rájön, nagyon rájön, nagyon rájön. Ő tudja, mit akar, de aztán majdnem elesik. Szúr, talál, megvan, világbajnok Papjenő! Világbajnok Papjenő, és Ribu akármilyen indolens volt is,